Szia, Marik Laci vagyok, Békés Csabára, a megoldottam.hu weboldal tulajdonosa, és ez a harmadik videó, amit ma megnézhetsz. 2 videón túl vagyunk már, ezt a weboldalon és a Facebookon természetesen végig tudod nézni, és a pánikbetegségről beszélgetünk, és a pánikbetegség megoldásáról. Mai témánk ez érdekes lesz, már előre vetítettem, hogy 3 nagyon fontos csoportról kell beszéljek, mégpedig ez a 3 fontos csoport az én vizsgálataim és elemzéseim alapján is nagyon fontosak. Miért fontosak, ez a mai videóban minden természetesen ki fog derülni. Oké, tehát még egyszer tisztázzuk, ugye a pánikról fogunk beszélni, a pánikbetegségről fogunk beszélni. Minden egyes alkalommal elmondom, és ez nagyon fontos, hogy tudd, hogy nem orvos vagyok, nem vagyok orvos. Én egy gyógyult pánikbeteg vagyok, aki 8 évnyi küzdelem után gyakorlatilag megtalálta azokat a fogásokat, aminek a segítségével le lehet tenni magát a betegséget. Függetlenül attól, hogy neked mit állítanak és mit mondtak. Mi mindenkivel gyakorlatilag vitába szállok bármikor, amikor arról van szó, hogy a betegséget végig kell az életem végéig vinni, és akár neked is. Én nem azt mondom, hogy ezeket a dolgokat ne hidd el, de úgy gondolom, hogy pár év múlva te is rá fogsz jönni arra a dolgokra, amikre én rájöttem, és el fogod fogadni azt, hogy nem kell az életedet leélned pánikosként, pánikbetegként. Készítettem egy videót a minap, és most ismét meg tudom csak erősíteni azokat a dolgokat, amiket annak azoknak az embereknek küldtem, akiknek egymerő fogalmuk nincs arról, hogy mi ez a betegség. Érdekes volt a videó reakciója, senki gyakorlatilag nem reagált azokból az emberek közül, akiknek igazán szólt ez az egész. Itt nem kimondottan személyekről van szó, hanem azokról az emberekről, akik valamilyen formában már kapcsolatba kerültek pánikbetegekkel. Lehet ő a párod, lehet a barátod, a munkatársad, a főnököd, teljesen mindegy. Erről is fogunk egyébként ma beszélni, ezért hoztam fel a témát. Akik nem akarják elfogadni, hogy a pánikbetegség létezik, és a pánikbetegek nem szimulálnak. Én azt annak idején is kikértem magamnak, mert azt mondtam, hogy én tudom, hogy mit érzek, és senki nem merje kétségbe vonni. Érdekes volt, hogy orvosok közül egyetlen egy sem. Tehát az elmondottak alapján állapították meg, és diagnosztizálták nálam azt, hogy pánikszindrómába szenvedek, és ugye akkor hangzott el, hogy ezzel végig kell. Éjjel is megkaptam a gyógyszereket, meg a ilyenkor előírt kezeléseket. Jó, annyit azért megsugok mindenkinek, és ez egy érdekes dolog lesz, hogy minden leletem nekem is negatív volt, ugyanúgy, hogy neked is. Úgy gondolom, hogy ezeket már tudod. Oké, miért hoztam föl ezt a ítélkezős videót, mert arról szólt a dolog, hogy arra kértem mindenkit, hogy ne ítélkezz. Azért, mert itt van egy olyan csoport, akik számára ez fontos lesz, ez a rövid bevezető. Jó, nézzük akkor, hogy a mai nap mi a témánk. Mai nap 3 nagyon fontos csoportot fogunk kielemezni. Ők a vállalkozók, az alkalmazottak és az álláskeresők. Ezt kijavítottam, mert ugye ma már nem munkanélküli valaki, hanem álláskereső. Vagyok olyan szerencsés helyzetben, hogy mind a 3-at kipróbáltam. Úgyhogy mind a 3-ról tudok beszélni, érzésekről tudok beszélni, helyzetekről, és melyik mennyire komoly veszélyforrás. Akkor, amikor elkezdtem foglalkozni a pánikbetegség megoldásával, és azt mondtam, hogy ha kell, megtanítom az embereknek ezeket a dolgokat, és most már szerencsére itt tartok, akkor megfigyeltem valamit, a méréseim alapján a 3 csoport közül 2 van, aki nagyon veszélyeztetett. Tehát ezt úgy értsd, hogy a pánikbetegség őket hamarabb eléri, mint az egy csoportot. Ki az egy csoport, ugye az alkalmazottak, tehát ők érezhetik egy kicsit biztonságban magukat, nem kell teljesen, de azért ők érezhetik magukat biztonságban, jobban a vállalkozók és az álláskeresők közül kerül ki a legtöbb beteg. Érdekes a dolog, igaz, mert ez 2 véglet. Tehát a vállalkozó önállóan végzi a dolgát, nincs főnöke,
és saját maga tudja ütemezni a bevételeit, amíg az álláskereső ki van szolgáltatva minden szempontból az állambácsinak, a dolgozó embereknek, és akkor annak függvényében kapja meg a pénzt. Mégis nagyon érdekes, hogy szinte egyforma mennyiségű beteget lehet találni közöttük. Sorba fogjuk venni, és mindenkinek adok egy kis tippet ma, jó? Hogy ha már pánikbeteg, mit tegyen, és ha jeleket érez, akkor mi a következő teendője. Mint említettem, sokszor vállalkozó voltam, és pontosan akkor, amikor engem elért az első roham, akkor nyakig vállalkozó voltam, 2 céget is vezettem, és elkövettem egy alapvető hibát. Ezt utólag ismertem be, pontosan akkor, amikor egy orvos letérdepelt elém, és legugolt elém pontosabban, mert éppen rosszul voltam, és kijött hozzánk, akkor azt mondta, hogy Laci, fogja vissza magát. Én akkor nem hittem neki, és nem fogadtam szót. Majd a későbbiek folyamán, amikor már rendszeressé váltak a rohamok, már nem csak otthon éjszaka, nem csak éjszaka ébredtem fel, hanem bent a munkahelyemen is le kellett mennem a kollégáim közé, hogy ne érezzem magam egyedül, amikor már nem mertem az ABC-be bemenni, bevásárlóközpontokba egyszerűen képtelen voltam vásárolni. Az utcára, az autóban nem nagyon mertem beülni, holott például imádok nagyon vezetni. Oké, tehát akkor nem fogadtam el ezt a tanácsot, de azóta megváltozott a véleményem. Úgyhogy a vállalkozóknak a következő javaslattal tudok élni, és érdekes dolgok fognak bekövetkezni. Ha vállalkozó vagy, és most teljesen mindegy, hogy már pánikbeteg vagy készülő pánikbeteg vagy, és már tapasztaltál jeleket, egyébként kórházi jelentések is bizonyítják, hogy egyre több vállalkozó szalad be a kórházba, azzal, hogy szívinfarktus jellegű érzései vannak és problémái vannak. A vállalkozónak az első legnagyobb ötlet, amit tudok adni, az az, hogy felejtsd el azt, hogy csak te vagy képes mindenre. Én annak idején meg voltam erről győződve, és akkor megfogalmaztam egy mondatot, képzeld el a következő szituációt, és egy kellemesebb szituációt fogok azért elmesélni. Képzeld el, hogy holnapi nap folyamán valamilyen okból kifolyólag egy kórházba be kell feküdjél, és nem a pánikod miatt, hanem egy esetleges műtét miatt, hogy eltörted a lábad, be kell feküdjél, és azt szeretném kérdezni, hogy nyugodtan ott hagyod el a cégedet. Van-e olyan valaki a cégnél, aki azokat a munkákat, azokat a műveleteket, amiket te végeztél, vagy te végzel, azt holnapi nap folyamán valaki át tudja szó nélkül és problémamentesen venni, vagy nincs. Azért van nagyon sok pánikbeteg vállalkozó, mert meg vagyunk győződve róla, én is megvoltam, hogy csak én vagyok képes minden munkát elvégezni. Tehát csak én értek hozzá, csak én vagyok az, aki le tudom csekkolni ezeket a dolgokat, én tudom visszaigazolni, hogy minden rendben van-e. Úgyhogy a következő első javaslatom a vállalkozóknak, hogy add ki a munkát. Add ki a munkát. Oké? Pátron. Legyen, aki az könyvelési részeket intézi, legyen, aki a bankba jár, legyen, aki a művezető a műhelyedben, és ha a szolgáltatást végzel, akkor természetesen ott is nevezzék egy csoportvezetőt, és nem kell állandóan szondázni a munkájukat. Én ezt tettem folyamatosan. Elmentem Tenerifére télen nyaralni. Tehát melegbe mentem direkt. Másnap reggel az volt az első dolgom, hogy fölhívtam a csapatot itthon, hogy minden rendben zajlik-e. Akartam tudni, hogy nyugalomban. A csapat kifogástalan, elvégzett mindent. Tehát elmentek beszerelni, még a bútorgyártással foglalkozunk, elmentek beszerelni, az anyagokat beszerezték. Minden pontosan úgy volt, mint ahogy ott hagytam őket. Úgyhogy az első fontos javaslatom, hogy add ki a munkát másnak, nem kell neked mindent végezni, de az eredménye mindig az, hogy este lefekszel aludni, és még este, ahelyett, hogy pihennél, vagy a pároddal foglalkoznál, meg televíziót, a gyerek, teljesen mindegy, te még akkor is dolgozol. Ne dolgozz, tudom, hogy hajtani kell a mai világban a pénzért, de nem ér annyit a pénz, utána 8-10 évre letiporjon a betegség. Azért tudok róla beszélni, mert nem fogadtam szót. És eljutottam ebből a pontba, az A pontból a C pontba jutottam el, azért, mert nem fogadtam szót. Lettem pánikbeteg, és vállalkozóból álláskereső lettem. Csak azért, mert nem tudtam a munkáimat megfelelően elvégezni, és hagytam, hogy a cégek olyan helyzetbe kerüljenek, amilyenben. Amikor én ezt a lépést megtettem, és érdekes módon elkezdődött egy felfutás. Milyen eredményeket fog hozni
ha kiadod a munkát másnak. Egy, és ami a legfontosabb, hogy több bevételed lesz. Figyeld meg a dolgot. Mert kiadni a munkát, és nagyobb bevételed lesz. Mert akkor ténylegesen a vállalkozásoddal tudsz foglalkozni, ami tényleg a te feladatod. Tehát egy egész munkából az 1/3 részt fogod te végezni, és a 2/3 részt viszont ad ki. Eddig is megfizetsz embereket, ezek után is meg fogod, és nem kell nekik a bérüket megemelni, amiatt, mert kiadod nekik a munkát. Több bevételed lesz, ugye ezzel egy időben több ügyfeled. Miért lesz több ügyfeled? Mert igazán azzal tudsz foglalkozni. A marketinget el tudod végezni, a megfelelő reklámokat a Facebookon jobban jelen tudsz venni, ha már ilyen világban élünk. Az internetes oldaladat jobban tudod kezelni. Millió ötletem van, lehet, hogy erről külön majd egy videót egyszer készítek. Úgyhogy a vállalkozóknak ennyi rövid kis ötlet, és nagyon ész nem akarom osztani, nehogy félreértsen valaki, csak egyszerűen segíteni akarok, mert a vállalkozó te vagy abban a szituációban, hogy értsd meg, hogy ha nem fogad szót saját magadnak, akkor az A pontból a C pontba fogsz eljutni, és az nagyon kellemetlen, azt hiszem, hogy azért is venne fölé, hogy mindenki lássa, hogy mindenki szeretne vállalkozó maradni, nagyobb bevételeket produkálni, nyugodt életet élni, és ezért nincs szükséged sem a pánikra, sem a betegségre. Oké? Akkor most egy lépcsővel menjünk lejjebb, és ugye szándékosan az álláskeresőket hagytam a végére. Az alkalmazottak egy kicsit lehetnek nyugodtabbak, ugye? Ugye azt szoktuk mondani, hogy neki van biztos állása, ő másnap reggel bemegy dolgozni, és minden hóvégén, ha minden jól megy és minden rendben megy, akkor a fizetését meg fogja kapni. Ez a minimál bértől akár a csillagosig is tarthat. Számára ez egy nyugalom, innentől kezdve is ebből adódik, hogy ők a legkevésbé veszélyeztetett rétege gyakorlatilag az embereknek. Tehát pánik ügyben, ha mondjuk ők 40%-ot visznek el, akkor az alkalmazottak a 20%-a lesz pánikbeteg. Ott egészen más dolgok kerülhetnek előtérbe, erről fogok most egy kicsit beszélni. Ugye az alkalmazottak ugye nyugodtak, azt mondják, hogy nekik van állásuk, és nem is igazán keresnek állást. Minek? Holott biztosnak tűnik a munkahelye. Amikor bemész dolgozni, akkor mindig nyugodt vagy. Igaz? Tehát ezt azért is ismerem, hogy elmentem dolgozni, reggel 8 órakor tudtam, hogy elkezdődik a munka, és akkor tudtam biztos, hogy nekem van állásom. Ez egész idő alatt meg sem fordult a fejembe, hogy ez egyszer csak megszűnhet, és ebből a B pontból és a C pontba el lehet jutni. Nagyon simán, tehát mire levegőt veszel, már az álláskereső padján ülsz te is. Miért következhet be ez a baj? Azért, mert olyan világot élünk, hogy a vállalkozók nem minden esetben tud olyan mennyiségű alkalmazottat alkalmazni, vagy munkáltatót, munkavállalót alkalmazni, mint amennyire neki szüksége van. Sajnos ilyen világot élünk. Ilyen tanácsot tudok adni abban az esetben, ha pánikbeteg vagy, és benned van a félelem. Ugye mindig tartsd szem előtt, hogy sajnos bármelyik pillanatban ez az állás, ez a biztos állásod megszűnhet. Lehetsz közalkalmazott, lehetsz egy vállalkozónál alkalmazott, teljesen mindegy. Az első nagyon fontos javaslatom az, hogy kezdjen el gondolkozni egy második munkahelyen. Érdekes ez, amit mondok, ugye? Második munkahely. Második munkahely. Lehet, hogy csúnyán írok, de úgyis többször megismétlem. Mit jelent ez a második munkahely? Tételezzük föl, hogy teljes még egyszer, tehát minden rendben van, jó helyen vagy, a cég biztos, fizetőképes, de egyszer csak történik valami, és mégis azt mondják neked. Ne legyél megijedve, és nem leszel megijedve, és nem jön az a roham, amitől félsz rendszeresen, mert biztos vagy benne, hogy van egy következő munkahelyed, vagy egy olyan továbblépési lehetőséged, amire már eleve fölkészültél. Akkor, amikor én különböző helyzetekbe kerültem, és ez most nem a pánikkal van összefüggésben, mindig arra azt mondták az emberek, hogy előre gondolkozzak, előre tegyem föl magamnak azokat a kérdéseket, amiket esetleg megkaphatok. Itt ugyanaz a helyzet. Készülj föl arra, hogy ha abban az esetben, ha történik valami ennél a cégnél, akkor te, mint alkalmazott, tudjál azonnal tovább lépni, és ne ez legyen a tovább lépésed. Hidd el, hogy nagyon sok esetben az alkalmazottak pánik kialakulásának az egyik oka az, hogy bizonytalan az állása, függetlenül ettől. De mivel, hogy ugye ők a legkevésbé veszélyeztetett csoport, így ők legkevésbé foglalkoznak ezzel.
Úgyhogy nem félreérteni kell, én nem állást ajánlok, meg nem beszervezőt játszok, csak szólok, hogy kezdjen azon gondolkozni, hogy honnan tudsz még esetleg plusz pénzforrás szerezni. Pontosan azért, hogyha a későbbiek folyamán az állásod ne adj Isten megszűnik, és ide kerüljél a 40%-osak közé, és ugye most már kezded érteni, hogy a kevésbé közül a nagyon veszélyeztetettebb csoportban ne kerüljél át, ezért kezdjen időben gondolkozni. Természetesen szándékosan hagytam itt egy üres részt legalul, ugye ide olyan dolgot fog fölírni, ami mindenki számára fontos, jó? Én úgy gondolom, hogy az álláskeresők csoportja az összes közül a legveszélyesebb. Megszűnik a biztonság, megszűnik a munkahely, megszűnik a fizetés, a jólét, és teljesen mindegy, hogy honnan az A-ból vagy a B-ből érkeztél ide, vett teljesen mindegy, veszélyes helyre kerültél. Mint mondtam, volt szerencsém mind a hármat bejárni, mind a háromról alaposan tudok beszélni, itt töltöttem el a legtöbb időt, itt utána másodjára is alkalmazottként a legkevesebbet. Tehát én egy olyan típusú ember vagyok, hogy én nem igazán szeretek alkalmazottnak lenni, de álláskeresőnek se természetesen. Úgyhogy az álláskeresőknél azt hiszem, hogy túlságosan nem is, amikor valaki az okokat keresi, hogy vajon mi lehetett az oka annak, hogy ő pánikbeteg lett, akkor nagyon sok esetben ezt hozzák elő, hogy hát megszűnt a munkahelye, és ebből adódott ez az egész helyzet, és ebből kifolyólag, hogy a probléma van, mert honnan teremti elő a pénzt az orvosra, honnan teremti elő a gyógyszerekre, és aztán jön egy ilyen Marik Laci, amelyik 2 év ingyen munkája, vagy másfél év ingyen munkája után úgy döntött, hogy csomagokat állít össze, és ő is pénzt kér mindezért. Az a helyzet, hogy én is vállalkozó vagyok, és mindaz az érték, amit neked odaadok, és erről nem igazán akarok beszélni, az érték az többet ér, mint amennyit fizetni kell érte. Ráadásul lehetőséget van, ugye kedvezőbben is megvásárolni dolgokat. De hidd el nekem, hogy ez a legnagyobb problémát. Tehát az álláskeresőknek a number one problémájuk a pénz. A pénz miatt kialakul egy félelem attól, hogy hogyan lesz tovább, hogy tudom a családomat eltartani, hogy tudom majd megadni mindazt, amit eddig megadtam. Mondok egy nagyon jó példát egyébként, és ez valós történet. Alkalmazó, vagy vállalkozó ismerősömről van szó, nem rólam, tehát én rólam már eleget beszéltem. Vállalkozó ismerősömről hallottam pár nappal ezelőtt. Olyan csodálatos elektronikai üzlete volt, hogy az ország járt hozzá vásárolni, mert interneten nem akarom a márkát kimondani, nem akarok pletykát, vagy nem akarom, hogy félrejtsék el a dolgot. Tehát vállalkozóként csúcsra futtatta a vállalkozás. Gyönyörű házat épített, tényleg tett full extrás minden, amit akarsz. Medencétől kezdve minden van benne. És A pontból a C-be, majd utána a B-be került vissza. Az az ember, aki gyakorlatilag, hogy is szokták mondani, azt tudta, mennyi pénze van, és döbbenet volt rajtam. Régi ismerősökről van szó, és 20 évig vállalkozott, és szuper dolgot, nagyon sok mindent vásároltam tőle. Most jelen pillanatban medencéket takarít alkalmazottként. Ugye el tudod képzelni, őt is tudod, hogy már ő is pánikbeteg. Persze, mert csoda volt, amit ő művelt, csoda volt az a pénzmennyiség, amit ugye beszerzett, és mindent meg tud adni a családjának, majd bezubbant a C csoportba, és átment a B-be. Mert azt mondta, hogy valahol viszont dolgozni kell. Úgyhogy ne akard, és fogadj szót, hogy vannak dolgok, amiket végig kell sajnos vinni, és előre kell gondolkozni. Mindig azt mondom mindenkinek, és mind a 3 csoportnak azt tudom mondani, hogy előre gondolkozzál egy lépéssel, képzeld el, hogy holnap át kell adjad a munkát valami okból kifolyólag hosszú időre. Van-e nálad valaki, aki ezt el tudja végezni? Ha alkalmazott vagy, megszűnik a munkahelyed véletlenül, akkor van-e egy következő lépésed másnap? Tehát ne akkor kezdjek abba gondolkozni, mert pánik félelmeid lesznek, és akkor abból megint baj lesz, mert megint nálam fogsz kikötni, és beszélgetni fogunk, hogy tudsz belőle kimászni. Álláskeresőként viszont csak a saját tapasztalatomat fogom elmondani. Mindaddig, és egy érdekes dolgot fogok elmondani, mindaddig, ameddig te álláskereső vagy itt fönt,
addig vagy munkanélküli, mert inkább jobb szeretjük ezt a szót használni, amikor munkanélküli vagy, és itt fönt munkanélküli vagy, addig nem fogsz állást kapni. Ezt most megmondom neked előre. Megmondom, hogy miért. Mindaddig, ameddig a barátaid, a ismerőseid fele azt közlöd kifele, és megkérdezik tőled például, hogy na és veled mi újság van? Hát munkanélküli vagyok. Ettől a perctől kezdve tehát eltávolodnak tőled, és esélyt sem adnak neked arra, hogy kilépjél ebből a helyzetből. Nem fognak ajánlatot tenni, nem fogják megsugni neked, hogy te figyelj, itt hallottam egy állást, miért nem érdekel. Érdekes lesz a dolog, mert ez általában így van. Viszont, ha törlöd az agyadból az, hogy munkanélküli vagy, függetlenül attól, hogy az vagy még, tehát álláskereső vagy netednál szociális segélyen élsz, akkor sem mond senkinek se. Ne sírjál, ne nyafogjál, ne szidjál senkit, mert nem tudod, hogy kivel beszélsz. Lehet szidni a kormányt, és lehet, hogy egy kormány barát, vagy kormánypárti emberkével beszélsz, és mihest kimondod, hogy neked ez a kormány nem tetszik, hogy nem fog neked ajánlatot tenni munkára. Úgyhogy az álláskeresőknek, munkanélkülieknek nagyon fontos javaslatom van, az mégpedig, hogy töröld a szótáradból, hogy munkanélküli vagy. Ugye érthető? Semmi trükk. Ugye mindig azt szoktam mondani, hogy én nem trükközni szoktam, én nem javaslok, hogy most menj el ide, menj el oda, vedd meg ezt, vedd meg azt. Mindig csak egy kis okosságot hallasz tőlem. Úgyhogy álláskeresőként az első és legfontosabb dolog ez. Töröld a szótáradból azt, hogy munkanélküli vagy, hogy álláskereső vagy, mert mindaddig, ameddig ezt mondod, és ezt küldöd kifele a világ fele, semmi misztikód nincs benne, próbáld ki, addig neked nem fognak ajánlatot tenni. Azt fogják elmondani, hogy hát sajnálom. Lehet, hogy abban az emberben benne volt egy mondat, amit éppen neked akart elmondani, mert ismert, mert olyan típusú ember vagy, de nem mondja ki, mert bánatosan fogod közölni, mert ezt ritkán mondják az emberek mosolyogva, hogy hé, hát munkanélküli vagyok. Nem azt fogják mondani, mindenki így, hogy elő, hát még mindig munkanélküli vagyok. Most lehet, hogy magadra ismertél, úgyhogy kezd el ezt a dolgot megszokni, hidd el nekem, fogadjál szót, mert amikor én ezt megtettem, akkor visszaléptem a B csomagba, vagy a B csoportba. Úgyhogy fogadd el, hogy innen nagyot lehet ide esni, és fáj a hátam azóta is, de viszont mikor ezt megtettem, akkor ide kerültem. Mi történt azok után, hogy vállalkozóként, alkalmazottként és álláskeresőként ezeket a dolgokat, ezeket a lépéseket megtettem, elkezdett kinyílni a világ felé mindenféleképpen, és volt egy nagyon-nagyon fontos dolog. Mind a hármójukra vonatkozik. És mind a három csoportnak egy vágya van, mégpedig az, hogy nyugodtan élni. Ugye? Nem mondtam újat. Mindenkinek ez a vágya. Úgyhogy mindenkinek adtam egy kis tippet ebbe a harmadik videóba. Vállalkozóként most már tudod, hogy a munkát nem csak te tudod elvégezni. Alkalmazottaknak egy tippet adtam csak. Kezdj el abba gondolkozni, hogy mi van akkor, hogy ha helyzet van. Készíts elő egy mentőcsónakot, fújt föl azt a mentőcsónakot rendesen. Bármikor vízre kell bocsájtani, ne azzal kezdjed, hogy fölfújod a motorcsónakot, mert belefulladsz a vízbe, vagy a motor, vagy fölfújod a csónakot, mert belefulladsz a vízbe, mire fölfújod. Oké, ugye ezt is értjük. Álláskeresőként meg azonnal felejtsd el. A mai nap hoz egy döntést, hogy mától fogva se az interneten, se a baráti társaságban, sehol nem közlöm azt, hogy álláskereső vagyok. Abban a pillanatban ezeket végrehajtod, elkezdesz nyugodtabban élni, sokkal kisebb az esélyed arra, hogy pánikrohamaid lesznek, sőt azt is megmondom most előre neked, hogyha egy kicsit elkezdesz másképp gondolkozni, akkor a pánikoknak a darabszáma, valamint a hossza is elkezd csökkenni. Mert elkezded elfoglalni magad. És ez nem a terelés, tehát nem az, amiről már múltkor beszéltem, tehát nem erről szól a dolog. Oké. Azt hiszem, hogy a tábla direkt egy kicsit megálltam. A táblát mindenki rögzítse magával, nézze meg, hogy melyik csoporthoz tartozik. Most már tudjuk, hogy melyik a legveszélyesebb csoport, ugye természetesen az álláskeresőké, aztán a vállalkozóké, meg a stresszes életet élnek,
és alkalmazottak vannak kevésbé, de ezt téged ne nyugtasson meg, mert attól függetlenül benne van. Köszönöm szépen, hogy ma is meghallgattál. A holnapi nap folyamán egy újabb videót fogsz látni, illetve hogyha később figyeled a videóimat, akkor egymás alatt megtalálod mind a 4 videót, és van egy 5., amit csak akkor kapsz meg, hogyha majd néhány kérdésre fogsz nekem válaszolni. Köszönöm szépen a mai figyelmedet, Marik Laci voltam, a megoldottan.hu weboldal tulajdonosa, pánikrendszerszakértő.